A Mikulás csizmája. Írta Csetényi Anikó. Zene Presser Gábor. Csingiling, csingiling, szánkó jár az égben. Hüppedő fellegekből lágyan hull a hó. Csingiling, csingiling, zuzumarás fehérben. Sarkvidéki otthonába tér ma télapó. Csingiling, csingiling, elfáradt a tálkos. Nem szujált egy szembunyásnyit három éjjel át. Csingiling, csingiling, télapó és álmos. Édes gazdám, tér pihenni szép jó éjszakát. Ki az? Befektettél már, Krista? Én vagyok az Mikulás kapu. Te vagy az édes gazdám. Gyere be gyorsan, hisz megvesz az Isten hidege. De csodás idő. Ó, sajnálom, hogy az ágyból ugrasztottalak ki, kedves Pistám. Hát, ilyenkor a Mikulás napi nagy hajrá után ránk fél egy kis pihenés. Nem igaz? Nyaralni jobb volna. Persze, hogy jobb. De most tél van. Így aztán... Nincs kedved velem tartani egy kis nyaralásra, Pistukám. Csak nem lázasodtál be, édes gazdám. Hiszen, mint említettem, tél van. És így aztán... Csak hogy mi kaptunk egy meghívást a pápuák törzsfőnökétől a Csacsa-Vacsa szigetekre. Micsa? Csacsa-Vacsa. Ott pedig az év minden szakában nyár van. És mit mondtál? Pápua? Én még soha nem találkoztam eleven pápuával. No, most majd találkozhatsz. A törzsfőnöknek ugyanis 62 gyereke van, és mind nagyon eleven. Ha 62, akkor hogy lehet, hogy még sose jártunk náluk? Hát ez az. Éppen ezt kérdezi a törzsfőnök is ebben a levélben. Csuda-csuda szép hadsetnek csatnak, s rá a belsul 46-nak. Csacsi fecsegése csattan csetten, ha csete patéznak 62-en. Csihi-puhi csattog minden csip-csup, csecsebecse kapcsán rég. Ez nem elég, ez nem elég. Kicsi csoki csizmát nem csáncsogtak, soha-soha eddig még. Megkérném hát tisztelettel, emebecses nevezetes északról jött sápatarcú nagyszakálú remetét. Küldjön majd egy csemetéknek egy-két csomag eredeti magyarós vagy csokoládés Mikulási csemegét. Előre is köszönöm. Nos, kedves Pistám. Nos, édes gazdám. Pakold meg a puttonyt mindenféle jóval. Hadd örüljenek a kis fekete csemeték. Igenis, édes gazdám. Már is tele van a puttonyod. Kérült a puttonyom. Köszönök, nagyon köszönök, jóságos fehér főnök. Az én sok-sok csemete van, mint boldogok, sok csemegének. Csak vigyázzon, főnök úr, nehogy egyszerre fajanak be mindent, mert még elcsapják a hasukat. Én sok-sok csemete mindig egyszerre befal mindent.
és soha nem elcsapja hasát egyik is, hanem te biztos meg vagy nagyon fáradt. Kell pihenni neked. Enyém sziget, tied sziget. Enyém otthon, tied otthon. Köszönöm, törzsfőnök úr. Gyönyörű. Gyönyörű ez a sziget. Igaz, Pistán? Igaz, édes gazdám. Szép van, ugye? De várjál, mutatok neked még szebb. Na gyere, vezetlek oda téged, szép tied táltossal. Na, gyere, gyere! Ja, lassabban, főnök úr. Nagyon fájnak a bücskeim. Bocsánat, kérem, bocsánat. Lassabban, igen. Hová megyünk? Mi megy az alvó öböl? Ott pihen a tenger. A tenger is pihen. Igen, igen. Ágya csudaszép korallzátony. Dolgoz egész esztendőn. Hord hátán sok-sok csónak. Adja pákuáknak sok-sok kincs. Kell neki kicsike hely, ahol nem csetepatész sok csebete, nem locsok fecsek sok csacska feleség, de nagybecsű vendégnek én megenged jönni ide, úszkálni, napozni. Mi megérkez, ez lenni az a hely. Aj, csodálatos. Örülök, hogy neked tetsz. Vegyél le meleg ruha, vastag piros harisnya, csináld magad kényelem. Ja, ez nem harisnya, hanem csizma. Hogy mondod? Csizma. Csizma? Még nem hallottam azt. Mi az? De jól van úgyis. Vegyél le meleg csizma, tegyél be fájós láb, langyos tenger. Este kunyhóm előtt vár benneteket szerény vacsora. Figyeljétek, tantam a vacsorához! Édes gazdám, ez aztán a nagyszerű hely. Vágtatni támad, kedvem? Hát, vágtas, Pistám! Én addig lehúzom a csizmámat, és sétálok egy kicsit itt a parti homokban. Hadd nyaloghassa fájós bücskeimet a tenger. Ott a zátonynál. Alig hittem a szememnek. Mit láttál, hűtáltosom? Egy lányt. Tudhattam volna. Ha egyetlen lány van a szigeten, azt te okvetlen megtalálod. De is csinos az a kis csikó. Nem csikó. Hát akkor micsoda? Hal. Csikó hal. Nem, nem. Emberhal. Illetőleg halember. Vagyis hallány. Félig hal, félig lány. De lehet, hogy félig lány, félig pedig... Ja, ó, alkalmasint sellő volt. Sellő? Az, az, hableány. Sok mesében olvastam már róluk, de személyesen még egyen se találkoztam. Kérlek szépen, édes gazdám. Gyere, nézzük meg közelről. Olyan helyes. Hallod? Énekel. Majd ma holnap megnézzük, Pistukám, most már ideje szedelőzködnünk. Vacsorára szólnak a dobok. Nem illik a jó törzsfőnököt megvárakoztatni. Ide hozzád kérlek a csizmámat. Már is hozom.
Életemben nem éreztem magam ilyen nagyszerűen. Édes gazdám! Hol vetetted le a csizmádat? Ott. Ott a gömbölyű parti köveknél. Ott, ott. Mind a kettőt? Hát persze, miért? Mert csak az egyik van itt. A másikat nem találom. Az lehetetlen. A Mikulás csizma nélkül olyan, mint a szilvás gombóc szilva nélkül. Jól megnézte. Megnéztem mindenütt. Nincs, nincs, sehol sincs. Hát ez baj. Nagy baj. Itt még csak hagyján, de hogy utazom haza éjszakra? Szemtelenség! A disznóság! Télapó csizmáját ellopták! Nekem kedves vendégek! Nem hallani idáig, tam-tam? Készen van incsiklandó vacsora pecsenye, vagyis pecsenye vacsora. Valami baj van, tiszteletre méltó vendége? Bizony, nagy baj van. Az egyik csizmám eltűnt. Valaki ellopta? Azt van, nincsen. Pátua soha el nem vesz másét. Pátua van becsületes. Pápua, van... Elhiszem, törzsfőnök úr, hát hogy ne hinném. Különben sem valószínű, hogy ember vitte el. Mit kezdene egy fél pár csizmával? Lehet, hogy a hullám a tengerbe sodorta. Lehet, de akkor is van ez törzsnek nagy, nagy szégyen. Hogy mondhat ilyet, kedves jó törzsfőnök úr? Magának aztán igazán nincs oka szégyenkezni. Én voltam a gondatlan. De nem van úgy. Enyém szigeten semmi nem elveszhet. Küldök azonnal szanaszét csomó csellengő pápua. Átkutatni part, átkutatni tenger, átkutatni... Vasorázzanak csak nyugodtan, és bízzák rám a dolgot. Ha én meg nem találom azt a csizmát, akkor senki... Ó, ha sikerülne, kedves Pistám... Sikerülni fog, édes gazdám. És hol keresed? Azt mondtad, a partot már átkutattad. Átkutatom még egyszer. Belegázolok a tengerbe is. De mindenek előtt... Aj, kifaggatom azt a kis hableányt. No, csak azért, mert egész nap ott lebzsel a zátonynál. Hát, ha látod valamit. Most is ott. Hableányok, sírjatok, hadd legyen a tenger árja, könnyeinktől még nagyobb. Nagy varázsló, el ne nyeld az óceánt, el ne pusztíts annyi vágy. Csak tudnám, mit találsz rajtam olyan cefetül ijesztőnek. Na de, én majd előcsalogatlak ám.
Nem a hagyományos kislány vagy, de olyan, aki lábon jár. Jó, félig halból vagy te, láttalak a zátonynál. Ja, a parton nem bánt senki, simogat a friss szellő. Ja, tőlem nem kell félned, gyere ide, kisellő. Gyere ide, kisellő, gyere ide, kisellő. Ja, én is sellő volnék, Isten bizony élvezném. Ja, a hámot a tengervízben soha nem is érezném. Ja, a halnak nem kell patkó, nincsen neki négy lába. Sasva sellő meg nem botlott az ő saját farkába. Ja, gyere ide, kisellő, ja, gyere ide, kisellő, ja, gyere ide, kisellő, ja, gyere ide, kisellő, kisellő. Idegen. Csak hogy előjöttél. Gyere közelebb. Mit akarsz tőle? Csak beszélgetni egy kicsit. Ne félj. Gyere közelem. Na, gyere. Eddig nem láttalak erre felé. Mert én nem itt lakom. Csak nyaralni jöttem. Tegnap érkeztünk. Ki vagy te? Táltosló vagyok. A nevem Táltos István. De neked csak Pista. Hát téged hogy hívnak? Igaz Gyöngyinek. Hableány vagyok. Szép neved van. Te magad is szép vagy. Miért énekeltél olyan szomorút? Mert szomorú vagyok, azért. Mondd meg, kibántott! Felrúgom! Azt te nem rúgod fel, kedves Pista. Nem-e? Ezrekre rúg azok száma, akiket eddig felrúgtam. De őt nem fogod. Mélyen lent lakik a tengerben. Kardfogú cápák szolgálják, és rettentő nagy hatalma van. Ki az? A nagy polip. Nagy polip? Nagy polip is? Bántott téged ez a nagy polip? Nem csak engem. Állandóan fenyegeti és zsarolja a hableányok népét. Most meg, hogy megszerezte a bűvös vázát, már végképp nem lehet bírni vele. Miféle bűvös vázát? Nagy, piros korálváza, de puha. Olyan formája van, mint a hosszában félbevágott halfaroknak. Igen? Igen. Soha sellő még nem látott hasonlót. És hol szerezte ezt a vázát? Az óceán nagy varázslójától kapta. Azt mondja, a vázának varázsereje van. Azt mondja, ha nem töltjük tele ma éjfélig a vázát igaz gyöngyel, akkor kiszárítja a tengervizét, és a hableányok népe elpusztul. Szegény királynőnk már majd kisírta azt a csodaszép szemét bánatában. Ó, ha látnád ő felségét! Ő a leggyönyörűbb sellő a tengerben, és... De te nem is figyelsz rá. Dehogy nem, csak most valamin elgondolkoztam. Mondd csak, Gyöngyi, mikor jutott a nagy polip ahhoz a vázához? Ma délelőtt. Hát persze! Télapó reggel óta mezítláb sétált a tengerparton. Tessék? Semmi, semmi. Mondd, láttad azt a vázát közelről? Láttam, elég jól láttam, hiszen a nagy polip hínárnak, moszatnak mutogatta. Bár túl közel, azért nem merészkedtem hozzá, persze. Volt a sarkán patkó. Ami én micsoda? Hát, eféle, ami az én lábamon van. A váza alján volt ilyen? Igen, igen. Az ezüst félhold, pontosan emlékszem. Még gondoltam is, bizonyára abban hordja a varázs erejét. Csak nem vagy te is varázsló? Nem, én nem vagyok varázsló, csak egyszerű táltos ló. Megpróbálok segíteni nektek. Igazán? Igazán. Na nézzük csak. Nincs valami tenger alatt járód, vagy eféléd, amivel leszállhatnék a tengerfenekére? Tenger alatt járó? Tudom mi az, de nekünk olyan nincsen. Akadnak viszont kitűnő búvárfelszerelések az elsüllyedt hajókon. Hozzak neked? Remek! Tudnál egyet hozni a gazdámnak is? A jóságos arcú fehér pápuának? Szívesen. Mondd, te csak ugyan segítesz rajtunk. Hát persze. Jaj, de jó. Siess! Egyik lábad itt legyen, a másik meg...
Illetve... Na mindegy, hülyeséget mondtam. Szóval hozd azokat a búvár cuccokat. Édes gazdám. Azt a csapat gyönyörű színes halat. Ott ringatóznak a korallok mellett, mint a virágok lennének. Álmomban sem gondoltam, hogy ilyen csodaszép a tenger mélye. Ezért igazán érdemes volt néhány óráig mezítláb járni. Elől jut eszembe, édes gazdám, ugye elhoztad az... El, persze, ahogy megbeszéltük. Hűha! Mi ez a káprázatos ragyogás, Gyöngyike? A királynő palotája. Tiszta merő korálból épült, a korál ágacskák közé pedig 100 000 igaz gyöngy van elrejtve. Azok elnyelik a tengerbe bukó napfényét, és szétsugározzák a víz alatt. Praktikus, nem mondom, de nem lehetett olcsó. Az igaz gyöngyöt a tenger ingyen adja. De nehéz megtalálni. 1000 évig gyűjtögették a hableányok, mire ilyen lett a királynői palota. Az a Molett, őszhajú idős sellő meg, aki ott sírdogál a kapuban. Gondolom maga a királynő. Dehogy, ő felsége még nagyon fiatal, alig 1 évszázada uralkodik. Akit látsz, az Medúza, a királynő dajkája. Azt mondod, sír? Keservesen óbégat. Nem hallod? Sziklos írtek a víz alatt, fickándozó aranyhalak, korallerdők, szép szigetek, repedjen meg a szívetek, jó. Omló könnyünk hullám vissza, soha nem tér többé vissza, zokogjatok fel. Érhatjuk, soha többé nem láthatjuk, ja. Szép királynőm, szegény drága, beleúsztál a csapdába. Hányszor mondtam, sírva félve, nem jössz vissza onnan élve, jó. Uramisten, meghalt a királynő! Jaj, kislányom, azt nem tudom. Jaj, szegény úrnőm! Hát mi történt vele? Elment a nagy poliphoz. A nagy poliphoz? Igen, hogy könyörögjön neki. Nem gyűltek össze a gyöngyök, és ő felsége elment, hogy kérjen még időt. Jó. Hogy megkérjen, ne szárítsa ki a tengert. Ó, jaj, szegény drágám, szegény drágám. Ó, nyugodjék meg, kedves kém. Ne bőgjön, még nincs veszve minden. Ezek kicsodák. Jó barátok, segíteni akarnak nekünk. Igazán? Áldani fogom a nevüket a hullám sírig, és még azon is túl. Megteszünk mindent, ami tőlünk telik, de most ne késlekedjünk. A királynő veszélyben van. Gyöngyike, elkalauzolnál bennünket a nagy poliphoz? Hogy én? Oda? A királynőmért az életemet is feláldozom. Helyes! Nagyon helyes! Ám bár, ne félj, amíg engem látsz. Ha velem vagy, a hajad szála sem görbülhet, valami... Sa többi. Erre most nem érünk rá, Pistukám. Gyöngyike, hozd a gyöngyöket, amit eddig gyűjtöttetek. Útközben megbeszéljük a haditervet. Mondja, kedves Medúza asszony. Igen. Mikor ment el ő felsége? 1 órája körülbelül. Most érhetett oda a lelkem, igen, éppen most érhetett oda. Ujjaj, hát félek nagyon, torkomban dobog a szívem, ám veszni nem hagyom, tenger.
tenger sok tengerében, olyaj, hogy rettegek. Már nyílik a végzetes ajtó, ám hősi tettemet. Megírja a tengeri sajtó. Nagy hírű őseink küzdöttek uszonnyal, halvarkú őseink dacoltak iszonnyal, jöjjön hát mindahány kardfogó cápa. Egy bátor honleány népért kész a halálra. Éjjel a nagy poli! Éjjel a nagy poli! Éjjel a nagy poli! A nagy politnak 8 a lába, mégsem jut az iskolába. Mit is keresne iskolába? Előbbre jut, mert 8 a lába. Éljen a nagy poli! Éljen a nagy poli! Éljen a nagy poli! Éljen a nagy poli! A nagy polipnak 8 a karja, a lábakkal lesz, ha úgy akarja. Éljen a nagy polip, éljen a nagy polip, éljen a nagy polip, éljen a nagy polip. Kegyelmes uram! Nicsak, nicsak, kit látnak szemeim? Kegyelmes óriás polip! Azért jöttem, hogy... Felség! Micsoda megtiszteltetés! Fáradjon beljebb! Igen. Még beljebb? Igen. Csak nem fél. Hogy én? Ugyan. Csak hát... Cápák! Parancs! Ide a legpuhább puhányokat! Nem látjátok, hogy királyi vendégünk van? Bunkók! Parancs! Jaj, ne! Jó nekem állva is! Jó neki állva is, főnök! Pofa be! Ki parancsol itt? A nagy polip! Akkor tegyétek, amit mondtam! Ne ijedjen meg a fogaiktól, felség! Kisébb bárdolatlan, de roppant hűséges katonák. És csak is az én parancsomra harapnak. Persze, persze. A puhány párnák! Helyezze magát kényelembe, felséges hölgyem. Köszönöm, de inkább... Leülni! Igen. Minek köszönhetem a megtiszteltetést? Kegyelmes nagy polip. Éjfélkor ugyebár letelik a határidő, és... Na igen. És én szeretném megőrizni a jó szomszédi viszonyt. Ha, ha, ha! Hát nem cuki! Kus! Elnézést, felség, hol is tartottunk? A jó szomszédi viszonynál. Stimmel. Azt én is szeretném megőrizni. Úgyhogy remélem, elhozta a gyöngyöket, ahogy megállapodtunk. Én megtettem mindent, amit ön kívánt. Hableányaim egész nap dolgoztak pihenés nélkül. De az a váza olyan nagy, és az idő olyan kevés. És? Ha esetleg kaphatnánk egy kis haladékot. Mennyit? Azt kegyelmességed nagy lelkűségére bízom. Ne felejts el, a hableányok 1000 évig élnek. Na persze, persze. Kivéve ugye, ha magukra haragítják az óceán nagy varázslóját. Igen, igen, de minthogy kegyelmességed jó barátságban van vele. Hogy én? Honnan veszi ezt, felség? Ellenkezőleg. Azt ígérte, hogy összecsomozza a csápjaimat, ha éjfélre meg nem telik a váza. Semmit nem tehetek. Sajnos. Értem én, igen. Értem. De hát, ha egyszer lehetetlen... Lehetetlen? Nem úgy értettem. Természetes, hogy nem.
Az ember sok mindenről véli úgy, hogy lehetetlen, aztán egyszerre csak kiderül, hogy mégsem az. Akkor hát elmegyek, és mindent megteszek. Elmegy, már is. Csak nem akar megsérteni felség. Vagy meg akarja sérteni? Dehogy. Azért. Tudja, a magamfajta szerény lábos fejű ritkán dicsekedhet királyi vendéggel. Esedezem, hadd élvezzem még egy kevéssé a társaságát. Bocsánat, de én inkább... Elutasít. Nem. Köszönöm. Na de hát a gyöngyök. Ennyi. A tenger királynője nem bajlódhat gyöngyhalászattal. Mire valók akkor a sellők? Fogadom, hogy megkétszerezi a bájos leánykák buzgalmát a tudat, hogy mihelyt a váza megtelt, viszont láthatják szeretett úrnőjüket. Ezek szerint fogoly vagyok. Fogoly? Na hát ez vicces. Azt mondtam, vicces. Csak arra kérem, ne utasítsa vissza a vendégszeretetemet. Vagy visszautasítja! Isten ments! Erről van szó. Cápák, kísérjük ő felségét a vendégszobába. Parancs! Hova visznek? Gyerünk! Erre kegyeskedjék. Mi ez? Kínzó kamra? Ugyan. Felséged rémeket lát. Jaj! Ja, hogy a felirat... Ne tévessze meg. Régi ház ez, és kicsi elhanyagolt. Tudja, felség, ez a ház valamikor kalózhajó volt, amíg el nem süllyedt. Ezekhez a karikákhoz láncolták a rabokat. Jaj. Látja? Praktikus, nem? Jaj. Mit akarnak velem? Megharapnak? A szárazra löknek? Halálra éheztetnek? Éheztetni? Odasüss! Mi van ott, anyukám? Ó, egy dúsan terített asztal. Most érzem csak, milyen éhes vagyok. Reggel óta egy falatot sem nyeltem le az idegességt. Érezze magát otthon, felség. Engem most fájdalom, kis időre elszólítanak a teendőim. De addig is beküldök egy kitűnő társalkodó nőt, hogy kegyed ne unatkozzék. Tintahal kisasszony? Parancsoljon, uram! Szórakoztassa ő felségét. Ahogy óhajtja, kegyelmes polipúr. Felség, ha ne talán beszélni óhajt velem, csak kiáltson. És én boldogan úszom rendelkezésére. Cápák! Parancs! Gyerünk! Igenis, főnök! Egy kis lepény halat, felség. Köszönöm, kérek. Csukamájolajjal, vagy anélkül? Köszönöm, nem szeretem a csukamájolajat. Pedig az nagyon egészséges. Egy kis hallepényt? Én köszönöm egy keveset. Csukamájolajjal, vagy anélkül? Köszönöm. Ki nem állhatom a csukamájolajat. Pedig az nagyon egészséges. Szelhetek az algatortából? Igen, kérek egy falatkát. Csukamájolajjal, vagy a nélkül? Mondtam már, utálom a csukamájolajat. Pedig az nagyon egészséges. Csikóhalpástétomot? Köszönöm. Csukamájolajjal, vagy a nélkül? Mondja, süket maga! Ordítsam a fülébe! Nem kell csukamájolaj! Nem kell! Pedig az... Nagyon egészséges. Nem kell! Semmi nem kell! Vigye innen azt a tálcát! Elment az étvágya. Ahogy óhajtja, felség. Ide hallgasson, kisasszony. Magát azért rendelték mellém, hogy szórakoztasson. Nem pedig azért, hogy az agyamra menjen, érti? Ahogy parancsolja, felség. Kívánja, hogy költeményeket olvassak fel? Olvasson. De ne a csukamájolajról. Pedig az nagyon egészséges. Nos, dal a buborékokról. Megfelel? Mindegy. Egy buborék felszáll a tenger mélyből a víz tetejére. Egy buborék az annyi, mint egyszer egy buborék. Két buborék felszáll a tenger mélyből a víz tetejére.
két buborék az annyi, mint kétszer egy buborék, avagy egyszer két buborék. Jaj, elég. Négy buborék felszáll a tenger mélyből a víz tetejére. Négy buborék az annyi, mint négyszer egy buborék, avagy kétszer két buborék, avagy egyszer négy buborék. Adja abba! Nyolc buborék felszáll a tenger mélyből a víz tetejére. Nyolc buborék az annyi, mint nyolcszor egy buborék, avagy négyszer két buborék, avagy kétszer négy buborék, avagy egyszer nyolc buborék. 16 buborék felszáll a tenger mélyből. Nem! Elég ebből! Segítség! Segítség! Itt vagyok, felséges királynőm. Baj van? Szabadítson meg, kérem, ettől a... Nem bírom tovább. Arra mászom. Mindent megteszek, amit csak kíván tőlem. Lebontatom a korálpalotámat, a 10 körmemmel kaparom ki a falából a 100 000 darab igaz gyöngyöt. Csak szabadítson meg ettől a szörnyetektől. Elmehet, tintahal kisasszony. Ahogy jól hajtja, uram. Eljen, na... Ne pityeregjen, szépséges királynő. Találunk megoldást. Már mondtam, hogy nem minden lehetetlen, ami annak tűnik. Megszerzem én a gyöngyöket. Ne aggódjék, anélkül, hogy le kéne bontani azt a gyönyörű palotát. Sőt, többet mondok, még ki sem kell költöznie belőle. Hogy érti ezt? Úgy, hogy én költözöm be. Én hozzá? De hiszen az nem illendő. Persze, hogy nem. De csak addig, amíg hozzám nem jön feleségül. Felséges asszonyom, a külsőmet ne nézze, esengek, hadd legyek hűséges vőlegénye. Ön volt az én rabom, most legyek én a fogja, és minden hableány irigyelni fogja. Asszonykámat 8 tenyeremen hordom, elé a haltész én 8 barokkal szórom. Egyszerre ölelem mind a 8 karommal. Felséges asszonyom, legyen egy ím azonnal! Így ritka férfiút még nem hozott a gólya. Ön lesz az óceán legmázlisabb lakója. Nem várta vajja be, hogy így szerencse érje. Bukni fog én reám, csak én legyek a férje. Az asszonykámat 8 tenyeremen hordom, elé a halbész én 8 barokkal szórom. Egyszerre ölelem mind a 8 karommal. Felséges asszonyom, legyen egyéb azonnal! Hát nem! Nem és nem! Hogy én egy 8 karú, nyálkás testű, tengeri iszonyatnak legyek a felesége. Nincs annyi igaz gyöngy az óceánban. Inkább meghalok. Reméljük, arra nem kerül sor. Ő tűnt a hal kisasszony. Jó, ne. Csak őt ne. Inkább beleegyez. Nagyszerű. Hello, nagy Polip. Elhoztuk a gyöngyöket. Gyöngyi, drága gyöngyi. Hát ez meg miféle szerzet? Táltos István vagyok. Búvár és gyöngyhalász. Gondoltam, úrnőm, kerül, amibe kerül, felfogadok egy hivatásost. Rosszul tettem? Jaj, nagyon jól tetted, gyöngyikém. Nos, kegyelmes Polip, utamra engedsz végre? Előbb ide azokat a gyöngyöket. Nálam vannak. Megengednéd, hogy magam töltsem bele a bűvös vázába? Még mit nem. Tudod, én még sosem láttam e félét. Az az igazság, hogy nem is hiszem el, hogy létezik. Még hogy nem hiszed. Hát tessék, itt van. Ez korál? Hát persze, hogy korál. Te zuzmó fejű. Nem látod, hogy piros? Azt látom. De miért olyan puha és ráncos? Miért? Mert a nagy varázslótól kaptam. Azért.
Neki akkora hatalma van, hogy ha akarja, a korát is megpuhítja. Aha, akkor hát parancsolj, nagy polip. Itt vannak a gyöngyök. Hé, hé, mi ez? Át akartok rázni? Azt mondtam, tele legyen a váza. Ti meg ide pofátlankodtok egy marék vacak gyöngyel? Ennyi van, több nincs. Hogyan? Ki a kicsit nem becsüli, a sokat nem érdemli. Mi? Na megálljatok, nyomorultak! Könyörgöm, kedves kis gyöngyi, ne ellenkezz vele! A csápjai között vagyok, el akar venni feleségül, vagy halálra gyötör, hozzatok gyöngyöt, sokat, sokat! Mentsetek meg, kérlek, gyöngyi, táltos úr! Sajnálom, az én megbízásom csupán egy napra szól. Én már fáradt vagyok. Gyöngy. Olyan sürgős, szedjen gyöngyöt a nagy polip maga magának. Micsoda? Még szemtelenkedni mersz velem, te? Te ócska, repet farkú, te, ebihal! Ha most azonnal nem kérsz bocsánatot, és nem csókolsz nekem kezet, lábat, de mind a nyolcat, kiszárítom a tenger. Ne! Jó. Igenis, kiszárítom! Tudja mit? Szárítsa ki. Hogy? Mit? A tenger. Szárítsa ki a tenger. Kedves táltos úr, miket beszél? Magának könnyű. Maga szárazföldi lény, de mi nem élhetünk víz nélkül. Csak hogy a nagy polip sem. Abban reménykedtek, hogy én is kiszáradok. Csak hogy abból semmi sem lesz. Három esztendei víztartalékom van a sűjesztett medencéimben. Az alatt ti mind megfulladtok. Akkor meg mire vár? Nem is várok. Kiszárítom a tengert, ki én? Sok a duma. Nyomja meg a gombot azon a varázsizén, és kezdjen hozzá. Ne! Ne! Még hogy a gombot? Azt hiszed te ostoba, hogy a bűvös váza gombbal működik? Nem? Nem. Akkor mivel? Hát... Varázsigével. Helyes. Akkor mondja a varázsigét. Ja. A varázsigét? Mondom én. Ebben a minitumban kimondom én azt a varázsigét. Itten. Ennyi, nagy polip. Csak nem felejtetted el a varázsigét, mert az roppant ciki lenne. Hogy én? Hát ide hallgassatok. Csiribi, csiribá, hókusz, pókusz, abrakadabra, pric, prac, pruc. Jaj! Ecki, becki, tenger, ecki, szóljál, hogyha jobbat tudsz. Elég. Szézám, tárulj, szézám, zárulj, csincsala, mádé, rozmár, csont, diktusz, faktusz, tengeri kaktusz, szóljon, aki jobbat mond. Úgy látom, nem történt semmi. Hát ez hogy lehetséges? Megmondom, úrnőm. Úgy, hogy a nagy polip hazudott. Mi? Na most már elég! Cápák! Cápák! Kartfogú cápák! Ne fárazd magad! A cápáid utólagos engedelmeddel hosszabb repülőútra távoztak. Te hazudsz! A cápa nem repülő hal. Hát igen, épp ez volt a probléma. Ezért aztán kénytelen voltam a lábammal egy kicsit megsegíteni őket. Remek repülőstart volt. Ezért megfizetsz! Mind megfizettek! Ide hívom a barátomat, az óceán nagy varázslóját. Ez igen! Te aztán szerencsés fickó vagy. Csak kimondasz valamit, és már is teljesül. Mi van? A nagy varázsló, akit úgy vársz. Itt áll az ajtód előtt. De, az lehetetlen. Ugyan, nagy polip. Nem minden lehetetlen, ami annak tűnik. Behívnád a varázslót, Gyöngyi? Boldogan. Tessék befáradni. Szép jó estét mindenkinek. Én kicsoda? Nem lehet gonosz varázsló. Olyan jóságos a tekintete. De ez nem varázsló. Ez csaló szélámos. Nem is lehet a nagy varázsló, mert hogy a nagy varázsló... Ez a nyolckarú úr miért olyan ideges? Ideges vagyok, mert ideges vagyok. Mi között hozzá? No, fiacskám. Felrúghatom végre, édes gazdám. Nyugalom, Pistulám. Ide figyelj, nagy polip. Ugyebár te ma délelőtt lop... Hogy szereztél tőlem egy piros vázát. Így van? Szereztem, igen. Egy bűvös vázát, de nem tőled, a nagy varázslótól. Egyedül neki van olyan, senki más. Ennyi, hogy mondhatsz ilyet? Nézd csak, mi van a kezemben. A váca!
De hiszen az én kezemben van a váza. Azaz, hogy illetve itt is van egy váza, de... Ő a nagy varázsló? Most már elhiszel? De nem, az nem lehet. Na, add vissza szépen a váza párját, Polipkám. Igenis, uram. Tessék, még igaz gyöngyök is vannak benne. Én szereztem őket, direkt neked. Most már aztán tényleg felrúgom. Ne fárazd magad, Pistikém. Ami pedig a gyöngyöket illeti, azokat szépen kiöntöm. Égyni. Nem szeretem, ha gyöngy van a csizmámban. Nyomja a tyúk szememet. Csizma? Mi az a csizma, gyöngyi? Fogalmam sincs róla, úrnem. Hogy mi az a csizma? Mindjárt megmutatom. Megmutatom, így vizesen, kicsit nehezen. Na végre. Itt van mi? Na hát, ez erre való. Sose hittem volna. Mit szólsz ehhez, nagy Polip? Kegyelmez, nagy varázsló. Kegyelmez. Én nem tudtam. Én azt hittem... Azt hitted, ugye, hogy te találtad ki a varázslót, hogy rémizgesd vele a hableányokat, mi? Szégyeld magad. Igen, uram. Nagyon szégyellem. Nos, ha megígéred, hogy ezentúl jól viselkedsz, most az egyszer úsz el békével, de meg ne lássalak még egyszer a hableányok közelében. Mindent megígérek. Köszönöm, nagy varázsló! Köszönöm! Te csak ugyan igazi varázsló vagy. Milyen kicsire varázsoltad a nagy Polipot. Nem én varázsoltam el. Szégyenében zsugorodott így össze. Meg is érdemelte. Az biztos, hogy többet nem fog zaklatni benneteket. Igen, megszabadultunk tőle. Hogyan köszönjem meg Óceán nagy varázslója? Hogy megmentetted a hableányok népét. Én nem vagyok varázsló gyermekem. Nem? Hát akkor ki vagy? Télapó vagyok. Ismertebb nevemen a Mikulás. Mármint, hogy bocsásd meg a tudatlanságomat, de nem ismerlek. Találkoztunk már? Na hát, hogy ti sellők, milyen tudatlanok vagytok. Meséljük el nekik, édes gazdám, kik vagyunk. Csingiling, csingiling, szánkó jár az égben. Minden gyermek jó barátja, aki benne ül. Csingiling, csingiling, zuzumarás fehérben. Ő motoszkál ablakodban észrevétlenül. Hogy lehet csingiling, hogy nem ismered fel? Nézd meg őt jól, csingilingi, nem tudod te se. Mit tegyek, nem tudom, szörnyű mi a tenger? Nem hozott még össze minket egy azon mese. Csingiling, nem csoda, itt örökre nyár van. Nálatok meg éjszakon fenn mindig hull a hó. Ám de ő ismerős bármelyik határban. Kincset érő puttonyával megjöttél a pó. Csingiling, csingiling, mégis összejöttünk. Nincs olyan sebes vitorla, mint a képzelet. Szárnyain bármikor itt terem közöttünk. Nem felejtünk, télapóka, ég legyen veled.